Ma van a szigeten a Zara Larsson koncert, és van itt két outfit opciónk is. És nyilván így nem mehetek, mert ez egyenesen nevetséges, úgyhogy megpróbálunk a cirkuszi bohócból valami jó outfitet varázsolni. Felülre egy fehér atlétát fogok venni, alulra pedig ezt a fehér nadrágot. Ezt fogjuk kombinálni ezzel a szettel. Azért ezzel fogjuk kezdeni, mert úgy érzem, hogy ez a rosszabbik, és essünk túl nehezén. Na már most, ha esetleg nem értenéd, miért ilyen mintájú ruhákkal próbálkozok, ez azért van, mert ez a Zara Larssonnak a koncertjén elég nagy dolog, hogy ilyen szettekbe jössz, és ha már van egy dresscode, akkor szeretem megadni a módját. Alapvetően neki viszont ez a stílus jól áll, itt már kevésbé, de hallod, amúgy ez nem is rossz, ez eddig tök cuki. Erre pedig gondoltam, hogy aszimmetrikusan felveszem ezt a felsőt. Ez egyenesen nevetséges. Tehát ez amikor anyád rádobja a ruhákat, mert azt hiszi a sarokba, hogy te vagy a szék 3 éves korodban. És képzeld el, hogy így táncolok a koncertre, hát ez nem néz ki jól. Sőt, ez kifejezetten szarul néz ki. Úgy érzem, hogy ez a szoknya, kis sár dolog itt alul, ez nagyon cuki. Ez nagyon jól működik mind a két színnel. Most ehhez egy ilyen kis mentás felsőt választottam. Ez nagyon jó lenne, hogyha működne, látjátok, amúgy színbe is tökre passzol. Oké, azért ez azért egy fokkal jobb. Fölhívtam egy barátnőt, hogy ő mit gondol erről a felsőről, és azt mondta, hogy a nagyanyjára emlékeztek, csak sajnos ő már elhunyt, úgyhogy ezt dobjuk is ki a picsába. Kriz is van, úgyhogy úgy döntöttem, hogy legalább egy kis Zara Larsson legyen bennem, ezt a szoknyát visszafölteszem. És aztán eszembe jutott, hogy várjál, nem is vagyok olyan hülye, mint ahogy azt gondolom, ugyanis én rendeltem külön erre a koncertre karpereceket. És ezek a színes karperecek mentenek meg attól, hogy basic legyek, úgyhogy ebből a 4-ből 2-t föl fogok tenni. Felteszek ide felülre egy nyakláncot, illetve jöhet a többi ékszerem is. Valahogy most már azt érzem, hogy ez okésabb. Ez életem legjobb szettje? Nem. Illeni fog a koncerthez? Igen. És ez a lényeg a nap végén, hisz a Sziget Fesztivál. Cipőnek ezt a csizmát fogom felvenni, mert ez nem bánom, hogy koszos lesz. És úgy tűnik, megvan a szettünk a Zara Larsson koncertre. Mindenki, aki kint lesz, annak kívánom, hogy érezze nagyon jól magát, nagyon vigyázzatok magatokra, és ne fogadjatok el mástól piát, pláne nem, ha ingyen van. És kívánom, bulizzátok ki a szíveteket is, mert mind mik vagyunk szabadak. Na puszi, mennem kell szörvingelni!